Valami furcsát érzek ma. Jézusom! Néha, ez a gyaloggalop? Figyelj! A mostani átváltozásnak először örültem, mert végre szétcsúszott a csigolyám. De másodszor azért örülök ennek az átváltozásnak, mert te nagyon csinos lettél. Szemet vetettél rá? Most? Ne vissza a helyzettel. Ki tudja, ha feljön a nap, mi lesz belőlem? Figyelj! Vérnyúl. Csak engedd, hogy egy kicsit simogass. Nem tudom, valahogy nem tetszik a fogatatod. Nem tetszik. Figyelj! Répa nem kell? Csak egy kicsit... Félre ne érts. Egy kicsit simogatlak, aztán cipőt húzok rád. Vagy papucsot. Csak egy kicsit maradj. Egy nyelvész férfarkas. Mi nagyon megvoltunk, jó megvoltunk. Ne vissza a helyzetbe. Figyelj! Egyre rosszabb a helyzet. Figyelj! Köthetünk ám kompromisszumot. Tudsz te olyat, amitől én meghagyom az életedet. Ilyen hirtelen? Most.